Signore, végtelen örömömre szolgál, hogy én, Mercurio Cavaldi, bemutathatom a nagyhírű, a legendás Vavarin de la Tombe tábornokot, kiváló hadvezért a Vesztfáliai királyságból, avagy régies nevén Hesszéből. Mi ez, mit le kéne gyűrnöm torkomon? Meg tudják mondani nekem, ki szülte ezt a csúfságot? Ez Bajor véres hurka, uram, káposztával. Magam beleztem a disznót. Azt elhiszem. Grimmek, ezennel törvényszék elé állítattok cselszövés, lopás és szodómia miatt. Hogy mondta? A legkisebb büntetés, ami ezért jár. A halál. Ne, várjunk csak, ez egyáltalán sem